Baj! Szerintem... Nézd meg a hátulját! Tomi, itt van, oda tegyem ezt neked? Az jó, az jó. Hagyjad. Nézd meg a hátát! Tominak, Csaba. Majd megnézem, mindjárt, csak várják. Nem van foglalva nagyon. Olyan kemény ma. Hát persze, vagy itt tőle, Hoztuk a ilyen fireplace. Mehet? Mehet. Videózok, úgyhogy csinálhat. Ja, videózod, akkor jó. Akkor nem pozolok. Ez is jó fajta gulyás lesz. Nem kritizálni, nem kritizálni. Kiskockám, kezdjed főzni pancot. Hadd följön. Csak hogy írnak olvasszom. Csak az azt is érteszem meg, hogy That's beef. Isn't it? You're full of something. Yeah, that's true. I won't deny it. Get away. Get away, girl. Lopjuk a receptet.